és fostos vasárnap reggelen. Na most az elmúlt napokban kevesebb volt a videó, az azt jelenti, hogy ha jól emlékszem, már pénteken se került fel videó. A tegnapi nap folyamán volt egy rövidke live, amiben a Forzát próbálgattam az Evermédiával, és még nagyon sok olyan videó lesz, amikor majd forzázunk meg ilyesmi, ugye külön kértétek is. Mindegy, ez a videó most nem erről szól, mint ugyan a hangomon lehet hallani, hát valami nem stimmel. Most hál' Istennek, hála a jó égnek, most jelenleg úgy tűnik, hogy már egyedül csak a hangom nem stimmel, amúgy minden rendben van. De hát ugye a nátha. A nátha az kifogott rajtam. Hát inkább ilyen influenza féleségek mondom, mert nem csak nátha volt, tehát nem csak tüsszögés, köhögés, hanem volt egy kisebb láz is. De hál' Istennek túl vagyok rajta. Most már sokszor hallottam régebben is, hogy pasik sokkal szarabbul bírják az ilyen betegségeket. És egy csomó ideig úgy voltam, hogy ez hülyeség. Pedig de, tehát létezik külön férfi nátha. Kegyetlen. De tényleg egyébként olyan nők sokkal, de sokkal jobban bírják. Bementem a patikába múltkor, de úgy, hogy akkor voltam talán a legszarabb állapotban. Azt mondom ott a csávónak, hogy mert tényleg mondom, nagyon szorú voltam, mondom, meg ugye hát ő is férfi voltam, mondom, hát egy kicsit megértő lesz, mondom neki, hogy férfi náthára kérnék valamit, azt így mondja egy kicsit így vigyorogva, hogy hát sajnos puskát nem árulunk. Mondom, akkor valami gyógyszer is jó lesz. Azt mondja, jó van, és akkor ott arról diskuláltunk egy kicsit, hogy akkor most mi a jó, mi a megfelelő erre. Na most én azt mondom, srácok, hogy hát egyrészt ugye nagyon sokat kell ilyenkor feküdni, tényleg. Az a legjobb, betakarózva, begubózva, tévét nézve, PlayStation-ozva, Xbox-ozva, és pihensz. De hogy milyen gyógyszerek? Hát például a Neocitránnak van ez az új. Legalábbis én most találkoztam vele össze, ez a Neocitrán Max. Brutálisan erős. Na azt mondjuk tudom ajánlani, bár mondjuk hozzáteszem, hogy az például gyerekeknek, ha jól tudom, nem ajánlod, mert nekik van külön egy ilyen Neocitrán. Ami még nagyon jó, az az Aspirin Komplex nevezetű, egy ilyen kis por. És abban is a kettő fajta van, olyan, amit forró italhoz kell adni, és van olyan, amit sima csapvízhez, tehát nem kell felforralni, vagy nem kell, hogy meleg legyen. Az például azért jó, mert bele tudod tenni, nekem is ide van bekészítve egy ilyen palackba, ebben például kettő tasak van belekeverve, és akkor szépen tudod kortyolgatni egyébként így napközben. Tehát az még ilyen szempontból nagyon jó, tehát nem mondom, hogy ez nem kell forró víz. Aztán, hát éjszakára, hát igazából, ha lázad van, akkor algópirin, kalmópirin esetlegesen azért érdemes. Igazából ezen kívül nem. Megelőzés szempontjából amúgy nagyon jó, van ez az oxilopoxi nevezetű. Tudom, hogy a homeopátia is tud, de higgyétek el egyébként, hogy nagyon sokat ér. És az azért is jó, mert akkor érdemes elkezdeni annak a használatát, amikor még csak bejön a járvány. Tehát nem is kell az, hogy neked bármi problémád legyen, hanem elég, ha csak mit tudom én, így elkezdődik egy ilyen járvány, tehát jön az influenza szezon, és akkor elkezded szedni, megelőzés szempontjából is egyébként baromi jó. Aztán mi van még? Ja, forró tea, hegyeket kell tolni. Most ugye a korábbi live-okban ősszel még rengeteget teáztam, aztán valahogyan ez úgy abban maradt nálam, de hát most visszatértem a teázási korszakra. Citromos tea. Ja, még az is jó, egyébként ezt édesanyám ajánlotta, hogy esetlegesen csak így simán egy bőgrébe vagy egy pohárba, vagy belenyomva a citromnak a levét. Hát mondjuk én szeretem az ilyen keserű, savanyú cuccokat, de mondjuk ez már kicsit túlzás volt nekem, úgyhogy egy pici vízzel felhigítottam. És akkor azt is tudod nyelni, mert rengeteg C-vitamin van benne, ugye. Szóval a vitaminbevitel nagyon fontos. Ami még egyébként szerintem ilyenkor nagyon fontos, hogy azért szellőztes ki otthon. Nem azért, mert mondjuk oroszlán szag lesz, hanem azért, mert ugye azért, mert ugye a bacillusos levegőben fetrengsz. Tehát mindenképpen érdemes, hát ha
ha teheted, akkor az akár naponta kiszellőztetni, mert legalább kívül a pacis levegő. Igen, utána kurva hideg lesz, de valamit valamiért. Nem lesz már attól semmi baj, de egyébként, hogy utána, hogy közben egy kicsit hideg van, addig mit tudom, hogy nem mész a másik szobába, vagy a franc tudja, érted. Úgyhogy, hát esetleg ágynemű csere, naponta, mondjuk az naponta azért az túlzás talán, de 2-3 napot azért az ágyneműt is érdemes, főleg, hogyha jobb beleizzadtál. Azért érdemes lecserélni. És nekem még régen egy kollégám mondott egy olyan trükköt, hogy zuhanyzás közben elkezded magadra csorgatni a meleg vizet, és így szépen fokozatosan csökkented a hőmérsékletet. És így szép, és így egyre hidegebbre. Nem, ez nem azt jelenti, hogy akkor jéghideg vízbe kell neked áznod. Addig, amíg a szervezetet bír, vagy addig, amíg úgy érzed, hogy bírod, hogy jöhet rád még annyi víz, vagy olyan hőmérsékletű víz, addig kell tolni. És akkor utána abban egy kicsit úgy ázol, és utána úgy szépen fokozatosan vissza. Kérdeztem, hogy ebben mi a jó, azt mondta, de hát így a saját szavaival tudta csak elmondani, hogy elvileg a bacillusok elterjednek rajtad, amikor, mit tudom én, amikor így meleg vízzel tolod, és akkor a hideg víz hatására meg elpusztítod őket. Szóval valahogyan így mesélt el a dolgot. Úgyhogy még ezt érdemes ilyenkor kipróbálni. Na most ugye a másik nagy probléma ilyenkor, ha kicsit azért látszik is még, hogy ugye amikor elkezded fújni az orrodat, mert ugye hát nyilván ilyenkor sokat fújja az ember az orrát, hogy ugye itt kisebbesedik az orrod. Bármilyen puha zsebkendőt, papír zsebkendőt használsz, az ott olyan lesz. Ki lesz sebesedve. Hogy ilyenkor mit érdemes? Na most én szerintem a legjobb megoldás ilyenkor az, hogy éjszakára. Azért mondom, hogy szigorúan éjszakára. Mert ha napközben mész ki így emberek közé, akkor nagyon viccesen fognak rád nézni. Ez a Neogran Hormon nevezetű krém, amivel érdemes éjszakára bekenni az orrodat. Mert ugye ez egy ilyen nagyon sűrű, fehér színű kenőcs. És hogyha az így az orrodra kened, és úgy mész ki emberek közé, hát akkor az vicces lesz. Úgyhogy én azért mondom, én éjszakára most bekentem, és hát itt még azért látszik egy kicsit itt a bajszomon, de ez már azért baromira nem érdekel. És ez ugye hámlaszt. Gyakorlatilag a sebet lehámlasztja, mert most egy éjszakára volt csak így bekenve, és már most érzem, hogy sokkal jobb. Mert ha ez ilyen... olyan voltam, mint Rudolf, bazd meg. Tehát kegyetlenül vörös volt az orrom. Úgyhogy köszönöm szépen, ennyi lett volna a figyelem. Fú, azért még nem vagyok, de abszolút nem vagyok 100%-os. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet, ennyit szerettem volna ebben a videóban. Aki most esik át ezen a dolgon, annak jobbulást kívánok tényleg. Aki majd csak lesz influenzás, annak kitartás. Esetleg azokat a gyógyszereket, azokat a készítményeket, amiket én most itt ajánlottam, ezeket ki lehet próbálni. Nem garancia, hogy minden működni fog. Nálam ez így nézett ki, ezzel csak azt akartam így bemutatni nektek, hogy nálam ez az influenza szezon, vagy ez a megfázásos dolog, ez most így jött le, és így próbáltam kezelni. Szóval kitartás, jobbulást, és aki meg abszolút még a nyomát se látja, hogy egy ilyet elkapjon, annak meg hát kívánom, hogy ne is kapja el. Tényleg, ez senkinek, soha senkinek nem kívánnám. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, vigyázzatok magatokra, amint jobban leszek, toljuk tovább live-okat, a videózás, minden, csak egy kicsi idő kell most, míg amíg teljesen rendbe jövök. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!